Tehát ha háborúról beszélünk, és arról a veszélyről, amit a háború jelent Magyarországra, akkor két szakaszt kell elkülönítenünk. Van a mostani közvetlen veszély. Ma a közvetlen veszély az, hogy a magyarok pénzét elviszik Ukrajnába. A következő veszély az, hogy elviszik a magyar fiatalokat katonának, besorozzák őket, erről beszélnek Európában. És van egy harmadik, ennek a második fázisnak egy következő lépése, ami a NATO főtitkár szavaiból bomlik ki. És nem csak a NATO főtitkár szavai, hanem vannak írásos megállapodások franciák és angolok között, vannak ezt szóban megerősítő német nyilatkozatok, amelyek azt mondják, hogy ők katonákat akarnak állomásoztatni Ukrajna területén, ezt ők azt hiszem biztonsági garanciának nevezik. Ami az oroszok megmondták, és minden nap megmondják, ezt ne tegyétek, mert ha Ukrajna területére nyugati katonák lépnek, azok katonai célpontot jelentenek az oroszok számára, és lőni fognak rájuk. Az azt jelenti, hogy ha katonákat küldünk Ukrajnába, úgyhogy erről nincs megállapodás az oroszokkal, az azt jelenti, hogy európai hadsereg, európai katonák harcolnak az oroszokkal Ukrajna területén. És ez általában nem szokott jól elsülni. Ha megvalósul a nyugati terv, akkor a háború közelebb jöhet Magyarországhoz, sokkal közvetlenebbül leszünk ebben érintve, és a háború romboló hatása, akkor már nem csak gazdasági, hanem fizikai romboló hatása is elérheti Magyarországot. Ezért nekünk most az elején világosan meg kell mondani, semmilyen körülmények között nem fogunk háborúba keveredni Oroszországgal, se Oroszország területén, se Ukrajna területén. Magyarország csak védelmi szövetségben hajlandó részt venni.